Kellemes szilveszter délutánt kívánok mindenkinek, az év utolsó gyurmázása. Mai nap, tegnap inkább ugye tolóizmokra nyomtam, ma húzózkodni fogok, és amit meg szeretnék próbálni az az, hogy próbálni fogok egy muscle upot. Hát, ha sikerül. Magadon kívül nem tudom, 100 húzózkodást most is, ma is össze akarok nyögni. Nyögvenyelősen, meg egy pár könnyített húzózkodást. Nem tudom mennyire látszódik azon az alacsony rúdon. Top G. Ja, fontos bemelegíteni. Elméletileg, hogyha meg van emelve a pulzusod. Hát akkor jobban is nyomod. Akkor jobban is nyomod, igen. Hát igen, a réteges öltözködés, ez fontos. Eszembe volt, hogy elmegyek futni. Vagy így tudod, így gondoltam rá, hogy el kéne menni. Aha. Azt este volt, már mindent csináltam volna, soha nem szoktam takarítani, azt azt kitakarítottam az egész fürdőszobát. Olyan, azt így, ültem a kanapén, azt mondom, azt így 11-kor mondom, jó, akkor el kell menni futni. Ezt 30-kor indultam el otthonról. Azt ilyen, nem tudom, éjfél környékén értem haza. Fél óra. Az annyi, az egy, vagy 3-4-5 kilométer. 5. 5 volt. 5 egész valamennyi. Az kezdésnek az elég bőves. Hát a múltkor futottam 3 kilométert, aztán nem is néztem, hogy mennyit tudod, csak elindultam otthon, azt Újszegeden kötöttem ki a Aligetnél. Hoppá! Hát tesó óra, tudod. Régen kellett. Igen. Hú, de utáltam. Nagyon. Nézek, hogy hogyan működik most. Bomba, hát ez... Úgy eltaláltam, hogy szétdurrant a vállam. Néztem a videódat. Igen. Egyre könnyebb lesz minden nap. Nekem minden nap egyre szarabb. Kondihoz nem motiváció kell, hanem fegyelem. Ez így igaz. Mert minden nap egyre szarabb lesz. De akkor is le kell menni. Pontosan. Már te mit tervezel? Hát ez az, hogy még nem tudom majd, ami lesz. Hívtak egy-két helyre, de... Mármint úgy edzésügyre gondoltam. Ja? Edzés? Már mondtam mindent. Mindent? Persze. Az a jó. 100 darab húzózkodás, 100 szolózkodás, 100 fekvőt, 100 minden. Ja. 100 repülést. Elméletileg a muscle up az így nagyrészt lendület. Igen. Meg hogy hallott, ezt meg viszont láttam valahol, hogyha 10 tudsz húzózkodni szépen, akkor egy muscle up is kimegy. Igen? Ja. Nekem még sose. Hát ez majd jövőre. Úgy tartsd meg magad ilyen izébe. Ja, ez a front lever, vagy mi? Nézd ma! Van itt valami ajándék. Ha megnyomtam valami gombot ezen? Akkor kikapcsoltam, bekapcsoltam. Ez mi a fosz? Beutálok edzeni. De szép az ég. Mi is nem megyünk sehova, amúgy. Egy új évkor nem. Kettesbe? Kettesbe, de vettem egy társast. Aha. Az rohadt drágák a társas játékok amúgy. És akkor? Múltkor eszembe jutottál. Sakról kint volt a Pesterzsébeti piacon. Aha. Én 2005 ez a jó szép ilyen magyar mintása. Fából ilyen faragott. Ah. Na, Minden nap nyomom. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 és 10. Én tegnap tolózkodtam. De hát minden. Jó, hogy picire ránézünk. Van Wim Hof. Wim Hof az a jégember. Tudod, annak vannak ezek a légzéses gyakorlatai. Ja, tudom, szóval. Na. Ő elmondta, hogy... Ez csak fejbe dől el. Hát fejbe dől el, de a szélről mondott egy nagyon jót, hogy... Igen? Hogy a
A hidegtől attól nem tart, azt ki lehet bírni. De a szél, az nagyon nem a barát. Hát az nem. Kezem az ilyen. Így a francia légiós nézne egy podcastet, azt mondta, hogy náluk az volt a szabály, hogy most minden izomfájdalom egy 8 óra alvással kipihenhető. Foszt. Ez nem igaz. Azt mondta. Hogy most érted, most mit nyafogsz, ha fáj valamit? Az egyet, az jó lesz. Amúgy relatív, biztos, hogy jobb. Jobb, mint hogyha nem aludnál semmit. Ez nem egy teli pihenőnap. Azt mondom, hogy minden nap kell pihenni, mert nem muszáj. De legalább nem pont ugyanazt az izmot. Még kommentelni is akartam, hogy na úgy, ahogy megmondtam, nyomni kell neki. Mert amikor beszéltél arra, hogy te elmentél dolgozni, bedarálta, az nem volt erőd. Tényleg bedarált. Hogy azt hitted, hogy azért elmész dolgozni, akkor már megvan az edzésed. Ja. Ezek mindig azok. Hogy azóta hóta is nagyon jó vagyok. Mi? Azóta nagyon jó vagyok, hogy elkezdtem újra. Ja, hát igen. Jót tesz. Majd mikor egy hónapja nyomom. Amikor fél éve nyomod, nem egy hónapja. Tessék? Ma fél éve. Fél éve. Az a szar, hogy kesztyűbe. Csúszik? Hát ne, ilyen tapadós. Ja? De nem az, hogy csúszik, hanem hogy olyan szar, olyan megakad egy fogba. Azt utána nem jó. A kinti edzés, ez micsoda? Nagyon szar. Hát, Főleg hidegbe. Legalább nyáron lenne hát senki nem mondta, hogy szép és jó. Igen. Ezért nincs itt senki. Ezért nincsen az egyik videóm, most senki csak. De eddig te vagy az egyetlen, meg Gabi. Ő volt ott? Meg Guszti. Az Guszti? De Guszti teremben volt. Ja. És jött. Főleg kint télen a parkba. De egy kicsit fejbe is adorak. Hát minden egyes másodpercre beülök a kocsiba, elmennék a gecibe. Nem szabad. És hát elmehetsz, de az a baj, hogy akkor megy rá az emberre egy olyan pecsét, hogy Szar vagy. buzi vagy, ja. Igen. Hát szar, buzi, csicska, Minden. az összes rossz szó. A legelső videómra írta azt, aki jól esett, hogy kíváncsi lesz, hogy milyen lesz ez a sorozat. Hát remélem jó. Meg ott az első az úgy kezdődött, hogy 3/100. Az elsője az volt a borítókép, hogy 3/100. És én azért azt hittem, hogy ebből úgy lesz, hogy minden nap akkor. Hát én is azt hittem, csak aztán meg rájöttem, hogy lusta vagyok egy olyan mértékű videót kivágni, azt inkább csak kiszarok ilyen izéket. Ilyen 20 perces szarokat. Hát de ott kell... Ja, mert jelentkeztem állásra a KFC-be. Ja, Oda? de csak kemény munkanélküliség van itt Magyarországon, Hollandiából Hát tudom. visszatérve. Az biztos. Nem akarok annyira így magánéletbe beleizélni, de baszki, van egy érettségim. Van egy grafikus szakmám. Semmi. Hát ja, az relatív semmi, egyetemre kéne menni, csak hát a lakásomat meg kifizeti. Még az se lenne sok a diploma. Hát a függ milyen van nyilván egy orvosmérnökivel, de szerintem egy kommunikációs diplomával ugyanúgy a KFC-ben mész, csak nem a hamburger sütöd, hanem a pult mögé. Hát, engem úgy érdekel. Az anglisztika. Szerintem az menő szak. Kajak, mit szólsz ahhoz, hogy kiütötték? Nem kiütötték, de hát, hogy vesztett a Tét András. Hát én nagyon néztem. Még előtte azok arra gondolom, fogadjak rá. De mondom, ilyen, hát hogy na Antonira az a másik. Volt a Jace Demore vagy mi? Igen. Jace Demore-ra. Mondom, ha ő nyert, ott 6-szoros ott van, Tétra meg csak ilyen 1,8-szoros ott. Mondom, valószínűleg arra nem is éri megfogadni most
100 forintból keresek 80-at, vagy 1000, vagy érted, ilyen lófasz. Ja. Hát én mondom, jó biztos nyerni, még fogadni is akartam. És amikor elkezdődött, első mondom, hát geci nem is üt. Mármint, hogy az rútit az végigütött. De Chase-en mondom, ez még nem ütött egyet. Az első menetben szerintem nem volt egy ütése kb. Én csak a izéket láttam, a highlightokat, ahol így megrogyott a tét. Tudom. Hát jó, mondjuk az egy akkora ember ellen tényleg nem nagyon tudott a közelébe kerülni. Én mindig követtem a tréningét, meg hogy készül, meg mindent. Hát ott úgy, még a sparringon is úgy nyomtak, nagyon vert állandóan a tár, akivel sparring volt, meg mindent. Hát, az baj ma, ami nehéz eldönteni modern boxból, hogy mi a bunda, meg mi a nem. Tesó Mike Tyson, Jake Paul. Ezt gondoltad volna 2010-be, hogy majd 15 év múlva a Tyson az elfogad Jake Paul-tól, nem tudom, $2 millió, hogy az egész, hogy mondjam, ezt az egész ilyen legacy-e, az így elmenjen. Hát jó, de Mike Tyson az amúgy hülye. Mármint, hogy... 70-es ikó. Az Anthony Joshua-nak. Gettem, meg is haltak a társai. Milyen fűtést? Na úgy van. Ha mozogni kell, aztán nem kell fűtés. Na azért nyomod. Azt néztem, hogy nagyon sok különbség van a között, hogy bicepsből csinálod a felhúzást, vagy széles háton. Hallod? Más nagyon. Ha most már bicepsből kell, a hátam már kezd meghalni. Hát ebben mire jó leszek. Minél erősebb vagy, annál többet tudsz csinálni, de ahhoz, hogy fejlődj, ahhoz még többet kell csinálni. Úgyhogy lehet, hogy úgy érződik, hogy stagnál úgymond az edzésnek a erőnléte, de vagy csak számokra lebontja az ember. De mondjuk te ilyen keményen edzel azért. Nem tartasz peaket nagyon gyakorlatok között. Mondjuk szerintem az 1 óra is bőven elég. Most érted, gondolom, te se akarsz lenni egy hibrid atléta, vagy bodybuilder. Külföldre kimegy, és jó lesz. Nem lesz jó. Annak belülről kell valamit rendbe raknia már. Mindenhol rossz, de a legrosszabb mindenhol. Legrosszabb csórónak lenni. Legrosszabb csórónak lenni. Mert átlagos munkával ugyanúgy magyarba is, kint is, Hollandba is, más országba is ugyanúgy hónapról hónapra fogsz megélni. Nem lesz semmi változás. Főleg ha egyedül vagy. És Hollandiában az a rossz, hogy ugyanilyen alföld, ugyanilyen hideg van, nincs semmi. Hát ja. Ha már kimennék érted olaszba, egy tengerpartra, Spanyolba vagy valami, vagy a hegyekbe, akkor legalább ugyanolyan rossz lenne a fizetés, az többi, ez a hónapról hónapra érés, de legalább egy kellemes környezetben lennék, vagy egy új környezetben lennék, nem egy ilyen lakótelepen vagy valami, hanem akkor már minden nap szar, minden nap el kell menni dolgozni, de legalább esténként tudok egyen a tengerbe csobbanni. Type shit. Boldog új évet nektek is. Boldog új évet. Ciao. Hello, ciao. 1, 2, 3, 4, 5. Itt volt egy kedves úriember. Mutatott egy gyakorlatot. Beköszönt hozzánk. Ilyen jó arcrác. És mutatott egy olyat, amit úgy hívnak, hogy Readers Deadlift. Ami, nem tudom, most próbálom emlékezetből megcsinálni, amit ő csinált. De nézzük, valahogy így volt, hogy hú. Milyen? Nem, ez még nem. Az kéne, hogy egyenes a lábam, és azt így durrantgatni. Valahogy úgy kell csinálni, hogy a lábadat lehet emelgetni, és akkor az egy ilyen jó
lett gyakorlat. Az a pillangóizom. Megnézem még egyszer. Már föl sem bírom. Hova mész? Mindjárt csak nézem, hogy van nézém. Mit? Sapka? Mi? Sapka? Aha. Ja. Na mindegy, amúgy történt egy kis vágás a videóba. Egyrészt megmondom az őszintét, lemerültem. Úgyhogy egy kis része kimaradt az edzésnek. De ezzel sajnos nem tudok mit csinálni. Úgyhogy ja. Most, amit még meg akarok ma próbálni egyszer, az a muscle up. És amit most idézem az úriembertől, sajnos nem kérdeztem maga nevét, de hogyha valahogyan rátalálsz a videóra, akkor innen is hello, és köszönöm, hogy ezt elmagyaráztad, hogy van egy úgynevezett idegrendszeri fáradtság, ami azt jelenti, hogyha még most úgy is érzem, hogy a szettek között eleget pihentem, ha az idegrendszerem le lett terhelve, ugye a gyakorlatoktól, akkor már nem tudném olyan intenzitással nyomni, mint ahogy én azt szeretném. Ennek ellenére meg akarok próbálni egy muscle up-ot. Még egyszer, mert szerintem menni fog. Muscle up. Nincs kifogás. Jönni kell. 31-én is. 1-én is. 24-én is. Másodikán már nem kell jönni. Mit eszel? Volt egy szuporkákos. Na, muscle up. Csapó egy. Nem, bazd meg, nem. Nem szabad egyszerre sokat akarni, érted? Nem lehet. Kell egy jó borítókép, ahol valami nagyon kövér akciót nyomok. Most előbb megkérdezte Edwin, hogy hány fekvőt bírok Na, megcsinálni. hány fekvőt? Tippeljetek, srácok. Szerintem... Hát ha 50-et nem csinál meg, 55 egy húzamba. igen, akkor buzi. Tolónap után. Akkor nem iratkozhattok föl, nem lájkolhatjátok a videót. Hoppá. Akkor mínusz 10 feliratkozó lesz. 50-re tippelsz, hogy 50 fekvőt bírok nyomni. 50-et meg kell. 1, 2, 3. 15. 20. 30. 40. Jó, 55, szép. Be kell, hogy lájkoljátok a videót. Iratkozmó fel, meg ilyenek. Számra számot. Szegények vagyunk, bazd meg. Nagyon szegény is az Szerintetek élet. nem poénból jövünk ki a -2 fokba kondizni, mert nincs pénzünk konditeremre, hogy bent csináljuk, bazd meg. És ez nem vicc, tényleg nincsen pénz konditeremben. De az mikor állított meg bárkit, hogy egy jót edzen? Így van, de azért fizessetek. Most kíváncsi vagyok, hogy mi a ráké videózok ilyen szarokat, meg hogy miért videózom egyáltalán magamat. Amikor még fiatal voltam, akkor Minecraft gameplayeket csináltam. Team Fortress-es videók is vannak. Régebben, durva belegondolni, de 3 éve, meg TikTokon trollkodtam. Én most néztem vissza amúgy, hogy van egy csomó videód. És ilyen 100 000 megtekintés van rajtam, egy csomón, mindegyiken több 10 000 a TikTokon. Hát tök híres TikToker voltál. Én nagyon szeretek videózni. Én szeretem a videózásnak a fogalmát. Az egyik nagy példaképem az Casey Neistat. Annól néztem sokat a napi vlogjait. És szeretem, egyszerűen élvezem csinálni, jó nézni. A másik dolog, amit szeretek, az edzeni, úgyhogy ez az én egyetlen hobbim, amitől élvezem az életet. Nagyon lőtték meg, vagy kövessétek TikTokon minden zaklassát, hogy újra TikTok kezdjen el TikTokozni. Na jó van, most ő azt mondja, hogy megbír csinálni. Na számoljátok meg. De több lesz, mint somáig, az egye. Mehet? Ó, lassan csináljuk. Szépen csináljuk. Most szeretném megbeszélni. Nem tudom, hogy nekad, de legyen egy. 2. Hú, 30. Kemény. Ja, itt vannak ilyen fiatalok, ott háttérben ott ügyéskednek. Milyen jó nekik. De boldog lehet fiatalon élni. Döntsétek el. Ki volt jobb, az én 30-am, vagy a Soma 55-e? Te 30-ad. Azért ér többet. Mert szépen csináltad. Én csak kihánytam. Én csak kiokádtam 50-et.
Még mit kéne nyomni már? Húzózkodás azok már megvoltak. Igaz, hogy videón nem már ki vagyok égve. Vagy egyáltalán még egy pár. Nekem már ez nem menne szerintem. Hú. Ausztrál húzózkodás. Na, Na, az menne. az ki nem ismerne meg. Benne vagyok a TikTokon a boxolós videóba, velem boxoltak. Akkor még nem voltam ennyire kigyúrva. Aha. Közben mesélj valamit az edzésről, Edwin. Neked számodra mit jelent az edzés? Szenvedést. De azt te szereted. De az jó, de azt szeretni kell. De az életben nincsen ingyen meg a boldogságé. Mai Gyurma Fári ennyi volt. Boldog új évet kívánok mindenkinek. Szedjük szét a 2026-ot. Én be vagyok durranva. Te nem tudom, Be voltam, be voltál. mindig is. Szigorú a test. Jövőre 26-ba, a 100 nap után, hogyha a Soma megcsinálja a 100 napot, lehet egyetlen egy darab pihenő napja, utána újra kell a 100 napot csinálnia. A fenébe. Hát ez föl van véve, ezt meg kell csinálnod most. Hát jó. De amúgy kibírom vágni. De Ha hogy? benne vagyom, akkor tényleg beleegyeztem, de kibírom vágni. Hát de aki vágja, akkor buzi, ezt egyezzétek meg. Ha ezt nem látjátok, akkor buzi. Utána egy nap pihenő, utána újra 100 nap. Szabadon foglak. Na jó van akkor. Nem tudom, egyetek sok lecsót, meg Lencsét, attól gazdagok lesznek. Lencsét, igen, én is sok lencsét Igen. teszek. Hát, Ezek ha lesz pénz egy kondibérletre. Tavaly teletömtem magam lencsével, azt ugyanolyan csóró maradtam. Hát jó, de na. Hát jó, de na. Zárduszás. Na jó van. Ilyen hidegbe futni jó. Ott nem fogsz fázni, nem kell fogni a hideg vasat, semmit, nem kell gondolkozni, se csak menni kell előre. Legegyszerűbb. Igen. Meg a futás az egyetlen olyan, nem tudom, mozgásforma, aminél minél többet mozgok, annál jobban érzem magam. Tehát, hogy az első 500 méter az mindig rossz, de az utolsó, Elkezdeni. az nagyon... De Meg ott az a jó, hogyha már elmész valahova, akkor nem tudsz haza teleportálni, akkor haza kell futni, baszki. ott már nincs visszaút. én is ezt a taktikát nyomom, hogy elfutok a izére, elfutok Újszegedre, ki a végére. Aztán onnan már este hajnal egykor már nem jön troli. Ott